1989. november 18. Ezsi nénéknál névnapon. Ez tök buli, ez tényleg buli, amit most már olvasok. Jaj, Peti, még egy voltam a izében, hogy Ez úgy csináltál össze. Megfogtam a széket, na. Jó, oda is tettük. Nekem is jön. A picit. na, az a könyv, az a nyelvi, amit felírtált színeket, mi az? Nem tudom. Hogy járom vagy? De pokoljárás. Pokoljárás, na. Ez tökre jó. Ezt kerestem, így add föl, légy szíves, Nem merek. ezeket. Nem merek? Itt van, nem erre. Na figyelj, Jó. figyelj. Úgy kell Tehát a Bibliában, amikor Mózesnek megjelent az Úr, hogy hogyan írja ezt nem ele, mintha egy űrhajó szállt volna le, és azoknak a szemszögéből. Értitek? Tehát nem Mózes szemszögéből, hanem ahogy az űrhajósok nézték Mózest, érted? Na most féltek. És legyenek készek harmadnapra, mert harmadnapon leszáll az Úr az egész nép szeme láttára Sína hegyre. És vess határt a népnek körös körül, mondván, vigyázzatok magatokra, hogy a hegyre fel ne menjetek, és még a szélét se érintséteket, mindaz, ami a hegyet érinti, halállal hajolja meg. De ez megint egy fúsa. Milyen az az Isten, aki megöli a saját embereit, hogyha közel mennek hozzá? Na már, ezt csak én mondtam. Ne érintse az kész, hanem kővel köveztessék meg, vagy nyíjasszassék le. Akár valom, akár ember ne éljen. Mikor a kürt hosszan hangzik, akkor felmehettek a hegyre. Hát nehogy ma ott a kürtőjön érted egy úr, hogyha megjelenik érted a népének. Na most figyelj. Most az űrhajósok szeméből, tehát akik leszálltak a hegyre. A harmadik nagy időegység is majdnem eltelt, már mikor Ban bejelentette, hogy elvégezte az alapozást, és a pszichológiai, helyismereti és topográfiai adatok elégségesek arra, hogy leszálljunk, és kezdetét vegye az átadás. Biztos vagyok a dologban? Kérdeztem tőle. A magaméban igen, de ezek odalent nagyon furcsák, kiszámíthatatlan lények. De te kapcsolatba léptél velük. Igen, persze, tudásszintük olyan alacsony fokon áll, hogy még csak vallási alapon közelíthetők meg. Minden más még nagyon kezdetleges fokon létezik, vagy egyáltalán nincs is. Emlékszel az Eri bolygóra? Ott is úgy szerveztük meg az erkölcsi normák átadását, az erkölcsi normák a 10 parancsolat. Most gondoltok bele, tehát, hogy ne ölj, ne lopj. Ha ezt betartaná a Földön, akkor paradicsom lenne itt, értsétek meg. Érted? Ezt mind betartanák, értem, hogy a 10 parancsolat, az egy... De hát nem mindenki jó, hisz mondjuk a holnap Istenben. összeállítva most mit olvasod az egész? Ott is úgy szervezzük meg az erkölcsi normák átadását, hogy egyikük eljátsza a csillagokból jött istenség szerepét. Persze, de ezek itt mások harciasak, és soha sem lehet tudni, mit fognak tenni a következő pillanatban. Impulzus lények, a reakcióegységük többszörösen a miénkénél. Gyorsítanunk kell tehát. No, remélem sikerülni fog a dolog. Két kis időegység múlva leszállunk az általad kijelölt ponton, ott nem messze attól a tengertől a kis kiemelkedésen. Rendben van, ezt már közöltem a vezetőkkel, Mózessel. Leszállás előtt még utoljára ellenőriznünk kell az összes berendezést, a fordító és az audizonálógépet. Mi van a... Jó van, itt nem olvasom. Az űrhajónkat részben el tudjuk rejteni előlük, alig fognak belőle látni valamit. Látószerevük elég kis hullámhosszú tartományon működik. Én magam pedig egy hozzájuk hasonló lény alakjában fogok megjelenni nekik. Már elő is készítettem a projekciós képeket, rendben? Most megint a Biblia szövege. És lőn harmadnapon viradatkor mennydörgés, villámlások és sűrű felhő, ez a Bibliában van. Lőn a hegyen, és igen erős kürtzengés, és megrémül mind az egész táborbeli nép. És kivezeti Mózes a népet a táborból az Isten elébe, és megállnak a hegy alatt. Az egész Sína hegy pedig füstölög vala, mivel hogy leszállott az Úr tüzében, és felmegy vala annak füstje, mint kemencés füstje, mint kemencének a füstje, és az egész hegy nagyon reng vala. Megint az űrhajósok szeméből. Leszálltunk. Ben már készen állt a kapcsolat újabb felvételére. A gépek is elő voltak készítve, bekapcsoltam a kamerákat. A látványt sohasem fogom elfelejteni. A hegyet előzőleg egy árokkal vették körül, a lények függőleges helyzetűek, 2 alsó és 2 felső végtaggal rendelkező, jó van, egész testüket bőrükkel és szövetekkel fették, annyi részükön dúszszőrzet nőtt. Agyi részükön dúszszőrzet nőtt. Még máson is. Sokan voltak, nagyon sokan, ameddig a kamerák elláttak, szinte a láthatárig. Tele volt velük a hegyet környező síkság. Alacsonyabb rendű lények is tartózkodtak köztük, ezek nagy darab, szörös járművek mozgatására használt növényevők voltak, magyarul ültek az állatok hátán. Az intelligencia mutatója 0,1 rendült ki, amikor felé irányítottam a szondát. ezt meg lehet, ez úgynevezett intelligenciai szint. Na mindegy. Te most maradjál csinálni, és megjöttél Ausztriából, most itt leülsz, és bekapcsolod a beszélgetést, és nem Ausztriáról beszélsz, oké? Hát most... Hát figyelj, hogy letámadod. Na gyere, Via. Hát megyek, majd jövök majd. Gyere, jössz, akkor jó, akkor menjünk csak el. Figyeld, micsoda. A lényeg Szegény az Miki megjött a szemem már is. Gyere te is ide, aztán hallgassál bennünket. De jó volt azért?
Nagyon jókat árnyékedünk különben. Na. A lények maguk sem lettek sokkal okosabbak, megjelenésük nyilván nagy hang és hőhatással járt, ők pedig eleinte igencsak féltek. Még jó, hogy Ban már előre tudomást hozta érkezésünk pontos helyét és idejét, vártak ránk, várták az Istenüket. Most megint, ja nem. Amikor legutoljára itt voltunk, szóltam Bannak, emlékszel, még csak apró csoportokban éltek, és kövekkel, botokkal kezükben vadásztak. Szép fejlődésük volt azóta, ez igaz, elismerte Ban, de ha öldökölni kezdik egymást, akkor nagyon sokáig tart majd, amíg elérik a B küszöböt, tehát valami fejlettségi fokot jelentett ez. Már pedig ezt fogják csinálni, jegyeztem meg pessimistán. Benteren, emlékszel, mit műveltek az ottani lények? Azok ez ott nem lényeg. Jó, és megint a Biblia szövege. És a küld szava mindinkább erősödik vala, Mózes beszél vala, és az Isten felel vala néki hangosan. Leszállt tehát az Úr Sína hegyre, a hegy tetejére, és felhívá az Úr Mózest a hegy tetejére, Mózes pedig felmen, ez most itt tök érdekes lesz. A lény, amely oda jön, talán semmiben sem különbözik a többitől, csak a testtartása volt büszkébb. Tudatában lehetett fontosságának, az általán beléje helyzet bizalomnak. Eljöttél hát Mózes, kezdte Ban. A lény meghajolt nagyon mélyen, teste szinte a talajt érintette. Ban beszélt hozzá, amaz alázatosan válaszolt. Közben észrevettem, hogy az árkot többen is átlépték. Na most figyeljetek. Átlépték egy helyen, a lények kicsinyei szaladtak be, máshol maguk felnőttek. Kis idő múlva csak nem minden alulról szivárogni kezdtek a csúcs felénk. Tehát jöttek az emberek. Ban oda néz, közelednek, szólj Mózesnek, adjon parancsot, különben a sugárzás kárt tesz bennük. Ez tök érdekes ez a ilyen hipotézis. Ban figyelmeztette a kiválasztottat. Csak a kíváncsiság miatt jöttek, fordította le nekem a lény szavait. Tehát Mózes mondta nekik, hogy csak a kíváncsiság miatt jöttek. Nem érdekelnek az indokai, feleltem indulatosan. Tömeghalál lesz belőle, és akkor örökre elveszítjük a kapcsolatteremtés lehetőségét. Szólj, hogy vonuljanak hátra. Tehát azért vonuljanak hátra, mert az űrhajótól sugárzást kapnak, érted? Milyen lett az úr, hogy nem engedi oda, most megérted? Milyen egy ilyen olyan Isten, aki nem engedi közel magukhoz, érted, az embereket? És gondoljál bele, érted? És mondta az Úr Mózesnek, menj alá, ints meg a népet, hogy ne törjön előre az urat látni, mert közülük sokan elhullanak. Ez a Biblia szövege. Ne ölj, ne parázdálkodj, ne lopj, ne tégy a te fele barátod ellen hamis tanúbizonságot. Van elmondta nekik az erkölcsi normákat. Tehát ez minden erkölcsi normákat, mint annyiszor elmondtuk már az űrben. Az automaták közben próbákat vettek, 2 kőlapra a lények írásával rávist oda, 10 parancsolatot rávestik a kőlapra, rávestük a 10 legfontosabb normát, a köveket aztán Mózes elé vetettük. A lényeket persze még többször is figyelmeztetnünk kellett, még megértették, hogy nem szabad túlságosan közel jönni a hajónkhoz. Nem hajót mondtad, gondolom, mert Mózes számára elég volt a mágneses védőtér, de ha mind a 10 és 10 000 odajött volna a hajó mellé, hát akkor kipuccat volna pár. Most Mózes, hogy beépítettem, de volt. Nem az egy ilyen proof, nem olvastad a De Bibliába? hát nem az, hanem hát hogy mondták a Mózesnek, ő is, hogy... tehát őnek is bemesélték azt, hogy Isten. Tehát Mózes ezt nem tudta, érted? Oda látod, nagy fényesség, minden, lehet, hogy megszivatták valahogy mondjuk füstfel. Ja, tehát Mózes megszivatták, hogy mi vagyunk az Istenek. Persze, érted? Jó. Hát végülis az egész népet Már ezt a nem tudom, mi az aláját. Sok éneket nem ért a sugár, vagy a Mózes nem ért a itt sugár. írja, hogy Mózes számára elég volt a mágneses védőtér, Ja. de ha mind a 10 és 10 000 odajött volna a hajó mellé, akkor pont lett volna. Az egész nép pedig látja vala mennydörgéseket, a villámlásokat, a kürt zengését és a hegy füstölését, és látja a nép és megrémült és hátrább áll. És mondták Mózesnek, te beszélj velük, és mi hallgatunk, de az Isten ne beszéljen velük, hogy meg ne halljunk. De az Isten ne beszéljen velünk, hogy De meg ide ne figyelj, halljunk. Isten is van, ne idéljél már velem. Hát ez a Bibliában van. Mi ez meg a Bibliában? Megkerested a Érted? Bibliába? Aha. Még a hegyen Ja, álltunk, értem mikor ezt, és azt hiszik, hogy az Isten vagyis hogy a... az űrhajósok azok Istenek. Aha. Igen, de csak az egyik át oda, mivel egy Isten van, és csak egy át oda. Ja, az egyik. Érted, azt Tari írta is, hogy ő betáplálta, hogy ő alakjukban jelenik meg. Még a hegyen álltunk, mikor a lények Mózes által kifejezték óhajukat, hogy többen is szeretnék látni az Isten. Van tőlem két tanácsot, mit tegyen. A legnagyobb védőernyők alá, amit erőtérrel létre tudunk hozni, 70-80 ilyen lény fér el. Annyian feljöhetnek, de ne többen. A többiekért nem vállalom a felelősséget. Ban mindezt elmondta Mózesnek, az lement, kiválasztott 74 lényt, és figyeljetek, és az a Bibliában is így lesz majd. 70 néhány lény, és jöttek megcsodálni az Isten. A vizuális projektor képet, amelyet Ban vetített ki nekik a hajó mellé. És mondta Mózes, ez van a Biblia, jöjjön fel az Úrhoz, te és Áron, Nádáb és Abihu, Mindegy. és az Izrael vénei közül 70-en, és hajtsátok meg
magatokat előtte távolról, és csak Mózes közeledjék az Úrhoz. Amazok pedig ne közeledjenek, és a nép se jöjjön fel vele. Ez a Bibliában volt. No, gyerünk, Nem erre a Bibliára írta ezt a szöveget. Bibliára írta? Igen. Rá a szöveget. No, gyerünk, Ban kikapcsolta a gépet, még egyszer körbepásztáztam a kamerákkal, a lények mind az árkon kívül álltak, biztonságos távolban. Elindítottam a hajtóműveket, a képernyőn eltűnt a gép, visszajelzők felvillantak, repültünk. Ban felén fordult, 10 szünet után szólt. Visszajövünk még ide? Megkedveltem őket. Tudod, hogy még sok felé visszutunk, sok bolygónkra átadnunk a normákat, feleltem. De valamikor biztosan eljövünk. És megint a Biblia. És látták az Izrael istenét, és annak lábai alatt valami zafírfényű tárgyvala, és olyan tiszta, mint maga az ég. Kész. Na most elmondom nektek azért, ami abban még az újságban volt, és én annak alapján kezdtem kutatni. Azt írták, hogy régen léteztek rádióadóvevők, amin keresztül közölték a űrből, tehát az űrlények az aparataikat a földi lényekkel. Érted? Ez az egyik ilyen volt a fényláda. Most ez akármit mondhatok, ez 100, hogy az volt. Most elolvasom nektek a Bibliát. Ez 100, hogy adóvevő volt, és most elmondom nektek a Biblia szöveget. Ezt te nyomoztad ki, vagy? Nem, ezt ma ott leírták, de majd mondom ezt, vagy akkor anyukám is mondta, hogy te miket találsz ki. És rögtön ott van. Már ki volt itt így feszülve, na most fiam. Tehát csináljatok akácfából egy ládát, 2,5 könyök legyen a hossza, 1,5 könyöknyi a szélessége, szintén 1,5 könyöknyi a magassága. Ezt aztán vond be szíraránnyal belülről kívülre, és csinálj rá körös körül arany pártázatot. Önts tovább 4 aranykarikát, és illeszd a láda 4 szegletére. 2 karika legyen az egyik oldalon, és 2 a másikon. Csinálj aztán akácfába a rudakat, és vond be őket arannyal, és dugd be őket a láda oldalán levő karikákba, hogy hordozni lehessen rajtuk a ládát. Ezek mindig benn maradjanak a karikába, sose húzzátok ki őket onnan. Ebbe a ládába tedd majd be azt a bizonyságot, amelyet majd én adni fogok neked. Csinálj továbbá színaranyból egy kegyelemtáblát, 2,5 könyökre legyen a hossza, tehát az a kegyelemtábla az, amit majd rátesznek a ládára, legyen a hossza, 1,5 könyöknyi a szélessége, és csinálj 2 kerubot, a kerub az ilyen angyal. Ilyen angyal. Csinálj 2 kerubot, 2 kerubot, vert aranyból, a felelőhely 2 szélére. Az egyik kerub az egyik oldalon legyen, a másik a másikon, úgy, hogy a kegyelemtábla mindkét oldalát fedjék. Terjesszék ki a szárnyakat, és borítsák be a felelőhelyet. Egymással szemben legyenek, és arcukkal a kegyelemtábla felé forduljanak. Ezzel aztán fedd be a ládát, abba pedig tedd bele a bizonyságot, amelyet majd adok nektek. Onnan fogom adni parancsaimat, és kegyelemtábláról, és bizonyság ládája felett levő 2 kerül között szólok majd hozzá, mindarról, amit általad Izrael fiainak parancsolok. Tehát figyeltétek, tehát, hogy onnan szól nekik. És most ott van az az újság. Hol van? Hol lettem, hogy ide tettem? Mit csinálod se, Zsolti? Na, én leraktam. Kék, amiket gyűrűgetnek. Na mindegy, most nem akkor csak szó szerint akartam idézni, hogy higgyétek, hogy az volt benne, hogy megcsinálták, hát ez le van rövidítve, nem így volt leírva a Bibliában ilyen egyszerűen, hogy csináljatok így. És megcsinálták ezt tudósok. És találtak ki, mi jött belőle? Ki? Követték az utasításait, leírták, félkönyök hoztunk, minden leírt, megcsinálták, és kijött bele egy generátor. Egy működő generátor, most képzeljétek el. Na és vár, most olvasom tovább. Már mint az a nagysága, nem? Mi? Nem, generátor jött ki belőle. Rendesen, működtethető generátor. Na aztán volt benne van ez a hatágú gyertyatartó. Előbb még elmondom, hogy a papoknak kellett hordozniuk ezt a izét, és előírta a Biblia, hogy ez ma az én következés, soha nem hallottam sehol, hogy ezeket mosoljátok ti ezt először, na fiam. Hogy ezt a ruhát le van írva, hogy leírták, hogy milyen anyagból kell csinálni, hogyan kell csinálni, hogyan csináljak rá, a fejvédő is milyen legyen. És kötelező volt a papoknak ebbe a ruhába hordozni a izét. És mindig mondta az Isten, mikor például Jerikó falai ledöntötték, azt lehet, hogy nem hallottatok róla, majd azt is elolvasom, mikor olyan, hogy nem szabadott 2 méterrel megközelíteni közelebb a ládát. Hogy miért? Mert sugárzott. Tehát sugár izé volt. És szerintem ezek a ruhák, amit leírt a Biblia, szerintem ez természetes anyagokból, tehát természetes tehát tudod, természetes anyagát, növények meg mindenből, elkészített sugármentes ruha. Ez egy hipotézis. Most lehet, hogy hülyének tartotok, de lehet, hogy egy év múlva meg már be is bizonyítják. Szerintem ez egy olyan ruha, ami megvédte őket izétől, tehát természetes anyagokból. Tehát viszont van az, hogy természetes anyagokkal rá ellen tudod. Érted? Szerintem ez ilyen, le van írva, hogy milyen sejemből kell készíteni. Na már, a következő. Csengőket kellett csengőket kellett rakni ide a ruhának az oljára, ezt is előírták. És írja itt, hogy most nem keresem, mert csak megy az idő. Itt van itt. Festes vonalban, azok közé pedig 10 csengetjüket. Ős fel ezeket, Áron a szolgálatot teljesített, hogy
hogy hallatszik a csengés, amikor bemegy a szentélybe, az Úr színe elé, meg amikor kijön, hogy halállal ne lakoljon. Na ez mit szóltok? Még egyszer, hogy? De Tehát a figyelj. csengőnek mi köze lenne hozzá? Öltse fel, na már mindjárt mondom, öltse fel ezt Áron, a szolgálatot teljesít, tehát mikor bemegy a Fridládához beszélni az Úrral, hogy hallatszik, hallatszik a csengés, amikor bemegy a szentébe az Úr színe elé, mert kellett csinálni, egy kötelező volt egy sátrat csinálni, az is el volt szarva, hogy hogyan csinálják a sátrat, meg amikor kijön, hogy halállal ne lakoljon. Ezt csomót gondolkoztam, hogy mi köze lehet a halálhoz és a Fridládához, tehát hogy most minek ahhoz tudnia az űrlényeknek, ezen még mindig gondolkozok, és nem jöttem rá, hogy mi köze ahhoz a halál, tehát hogy csengőket fűzön rá, és hogy nem hal meg. Tehát, hogyha a csengőket rátesz és csöngetnek, akkor nem hal meg. Egy következetesen jutottam, hogyha bemegy a sátorba, akkor elkezd csengeni a csengő, a mikrofon veszi a ládám, tehát a ládán veszi a mikrofon, és az űrben megkapcsolják az adóvevőt, és tudják, hogy valaki van a szentélyben, érted? De most miért kell ez a szentély? Most miért kell, hogy ott van valaki? Hát, hogyha beszélni akar az Úrral, amikor adja a parancsolatait. Hát ebből adta a parancsolatit végig az összesben, mikor vándoroltak a sivatagba. Végig a ládából adták. A láda segítségével vándoroltak be Kánaánba, Babilonnak a földjére. Úgy győzték le a környező népeket, hogy mindig a ládából jött a parancs. Az Úr mondta nekik, az Úr szerintük, érte. Végig a ládából jött a parancs. Figyeljetek, most elolvasom nektek a Jerikó falának a lerombolását. Ez egy... Aha, ott is ott volt, az véletlenül is észrevettem, azt is olvastam, ott is egy tiszta érdekes dolog jött. Azt én most elmondom, hogy el ne felejtsem. Itt olvastam a Bibliát, hogy hol lehet még erről a Fridládáról szó. Érted? Lapozgattam, aztán hol volt. Megláttam érte azt a ruhát, érted? Hú, mondom, itt a ruha. Hát Rittig ott volt a Fridláda, itt a ruha. Rittig itt van a Fridláda, hogy itt írja, hogy abban az időben ritkán szólt az Úr az emberekhez, és nem igen fordult elő látomás sem. Tehát amikor a Fridládát etették egy templomnak a belsejébe, nem szólt az Úr. Hát hogyan szóljon, amikor abból kéne szólnia nekik, érted? Érted? És most figyelj, ez kiakadtam. Amikor ezt mondta, hogy most elmondtam nektek, tehát, hogy hogyan szóljon, amikor el van téve a láda. Mondom, ezt csak biztos én gondolom, és most figyeljetek. Itt van, hogy... itt van. Történt azonban ez egyik napon, mikor Héli, kinek szeme már úgy elhomályosodott, hogy a szokott helyén pihent, és az Isten mécsesét még nem oltották ki, és Sámuel az Úr templomában ült, ahol az Isten ládája volt. Figyeljetek, tehát Sámuel ott ült a Isten ládája mellett, tehát a Fridláda mellett, aludt, hogy szólította az Úr Sámuelt. Ma megint rögtön érted a Fridládához kapcsolódik, hogy megint szólt először valaki hozzá, érted? Értitek? Tehát, hogy megint, ahol a Fridláda van, ott mindig ott jelenik meg, és mindig onnan jön a parancs. Na és most figyelj, itt volt ez a vizenek a... Ezt milyen voltam? Nem tudom pontosan hol van. Itt van én. Jerikó elfoglalása. Tudjátok, úgy volt, hogy... Csak elolvasod egész. Nem, azt csak elmondom gyorsan, hogy körbe kellett játszani 6 napon át, 8 papnak vinni kellett a Jerikó, ez egy vár volt, egy nagy várváros, ilyen nagy falal volt körülvéve, és körbe kellett járniuk 6 napon keresztül, fújni a kürtöket, és vinni a ládát, a szövetségesek ládáját, és a 6. nap után az összes embernek elkezdett kezdeni fújni a kürtöt, és mindenkinek kiabálni a kellett, és összedőltek a Jerikó falai. Ezt be lehet bizonyítani, ezt megcsinálnak maketten, és ugyanezeket a hangokat előréznék, leuglik a fal. Ezt nektek szentül állítom, ez leomlana. Hogy miért? Mert berezonált. Centrifugás erő hatására berezonált. Körbejárták 7 napon keresztül, fújták a kürtöt, papok vitték a Fridládát, fújták a kürtöt, a hanghatására berezonált a fal, és utolsó napon mindenki elordította magát, és összedőltek a Jerikó falai. Három falat. Három várost így öltek meg. És megint kiadta nekik ezt az ötletet? A Fridládából az Úr is. Most figyeljetek, most nem olvasom végig. Most figyelj, a rezonanciával kapcsolatban van az, hogyha egy veréb, mit tudom, a Lánchidon elkezdene egy ugrálni. Ja, ezt már mondtad. Egy veréb. Hát egy veréb az nem csak... Hát egy ember. Még egy ember, egy egész csoport, egy nagy csoport ember tudna. Hát Na, de most nem hallgass végig. Ha egy veréb 100 évig ugrálna, akkor ledőlne a híd. Akkor lehet, de nem ugrál ez veréb. Hát jó. Na, tehát hogyha pont egyenletes van Hány veréb akkor... ugrál azon? Figyelj, kiszámolták, hogy... Egyfolytában kellene az ugrálni, érted? Ez nem semmi megszakítása, mert ha megszakítja, akkor... Tehát kiszámolták, hogy a híd mekkora erő alatt dől össze, kiszámolták, hogy a verébnek mekkora az ereje egy nap alatt, és akkor beszorozták vele. De volt az, hogy a katonák